egy újabb videóban, és most elkezdünk negyedeken, amúgy van másik avatárom, csak ezt használom, és itt van velünk Dani és Hetesi Miklós. És rájöttek, hogy miért tettem le egy ilyet, szóval ezt ide lefogom. Ne. De nem menjen. Akkor milyen ahol? Akkor most elkezdünk menni a pici Titanikkal, amivel el fogunk süllyedni, tehát direkt. Jaj, hogy laggoltam egy kicsit. Én is úgy laggoltam. Gyere. Meglasztod el. Nem kell ott. Menjünk a bohóc Titanikkal. Amúgy holnap lesz új Taco Tuesday-es videó. Gyere be, gyere be! Ahogy ez amúgy egy kicsit nagy. De ez a ott egy hajó, menjünk neki. Úgy driftel a hajó. És neki megyünk a hajónak. Jó! Júj, hogy elrögtünk. Ejtettünk rajta egy nagyon nagy karcolat. Nem akarok csúnyán beszélni, szóval... Hogy itt hogyan kell leállítani a... Jaj! Amúgy ezt hogy állítjuk le, ezt a hajót? Ezt a kartonpapírhajót. Kiszpawnoltam. Mi van, hogyha lerakok egy bombát? Anya! Mi a szar? De felgyújtottad! Én itt állok, mint a Titanicba, így. Amúgy ennek már mindegy ennek a hajónak, hogyha lebombázom. Úgy laggolok. Nem hallak. Mondj valamit, Miki. Szerintem nem hall. Kikapcsolt ez a szar. Miki! Nem hallom. Várj. Jaj, fogunk süllyedni. Azt hittem, hogy... Jaj! Én leestem. Ne lassulj! Oh shit, not good. Oh. Kartondoboz, meg tudod csinálni. Miért kellett kartonbozzunk egy hajót? Most a videóban azt fogják látni, hogy szerencsétlenkedünk. Mint eddig itt bolt vagyok. Szerintem menjünk egy másik hajóra. Jó. Holnap itt lesz a Boti is. Tessék? Csak a nézőknek mondtam. Gyere! Megyek! Megverlek a kalapáccsal. Jó, inkább hagyjuk. De ne verj szét! Ne add meg a telefonod azért. De ne add meg, nem finom. Nem finom. Miért? Miért nem finom a telefonja? Akkor menjünk ezzel a nagy hajóban. Menjünk. Ui. Ja. Azt nem láttad. És kitörte erre a lábát. Azt nem láttad. Ne! És már megint. Várja. De ne! Harmadjára is kitörte. Akkor menjél az oldalára. Most ki fog vezetni? Mert én most nem akarok. Akkor én. Én csak itt. Vezetek. Itt építek útokat.
építs. Fel ne robbansd a hajót. Oké. Jöjj, ez itt mi? Ez itt van. Csak megy a szín. Amúgy el Jaj, kéne nem- érni a 50 feliratkozót, hogy legyen live. Akkor lesz live. Jó, akkor lesz live. Igen. Mert még soha nem voltam live-ban. Soha, de tényleg. Majd Nem tudom. 50 feliratkozónál Menni. oda kiáll. Nem szűrtselek a vatát. Biztos vagyok. Inkább bímóttalak, hogy tudok. Amúgy- Adjuk. Amúgy, hogyha sokan megnézik ezt a videót, akkor lehet, hogy Nem. akkor lehet, hogy előbb meg lesz az 50 feliratkozó, és akkor lesz live. De ne robbanj föl a... De hiszen csak neki mentünk a falnak. Nagyon neki mentünk, ott voltak ilyen tök golyók. Akkor ezt megjavítom, meg kell javítani. Jó, javítsd meg, azt széttöröd a gépet. Megpróbálom megjavítani. Nagyon megpróbál, úgy szétkarcoltad. De megpróbálom, akkor nyomom a sors. Szerintem ezt nem kellett volna kimondani. Nem megy a hajó. Ja, mert be van akadva. Miben? Fél, Hát itt lesz. fél, munvalkol a hajó. Zsebére. Munvalk. Hátrafele megy a hajó. Munvalkol. Én megállítom a hajót. Gyorsan. Ne, Oké, én itt. most te Én vezess. megállítom. Te vezess, mert én szarul tudok vezetni. Nem kell vezetni. De itt miért így? Itt még? Még így? Te Itt gyújtottad csak fel a fit. szén megy. Hol? Hol ég? Mi? Itt csak elkezdtem itt sétálni, és itt elkezdett itt a föld égni. Mi van? Mármint de nem kopik ki a belseje. Hajót. Ég a hajó. Látom. Nagyon ég a hajó. Miki, amúgy több videómban is már lehetsz. Tényleg? Aha. Köszönöm szépen, ezért ezt mondom. Hogyha benne akarsz lenni, akkor benne lehetsz. Nekem mindegy. Úgy már 8 percen megy a videó. Akkor nézd meg, hogy mennyire örülök. De mit csinál? Ennyire örülök. Úgy 8 percen megy már a videó. 8 is. Félbe fog tölni a Titanic. Félbe akarjuk szakítani, mint a kifli. Úgy akarjuk széttenni, Úgy ugye? laggolok. Ja, és félbe tölt a Titanic. Félbe tölt a Titanic, az nagyon jó. Jaj, De közben ég a meghalunk. Titanic. De még nem kiflire tölt szét, mindjárt el megcsinálom kiflire. Ez Ja, széttöltjön. Te már ettél Tesco-s kiflit? Nem. Az a világ legkeményebb kiflie. A Tesco-s kifli, a magyar Tesco-s kifli. Tényleg. Jaj, félbe tölt a Titanic. Ja. Talán itt fogunk megszülni. Mit? Respawnolj. Miért? Én Én respawnoltam. de nem is történt. Menjünk Nem ezzel. is süllyed. Hallod? Ha? Nem is süllyed a hajó. Titanic nem is süllyed. Ezért jobban felrobbantva. A te most Titanic. Az. Amúgy az a... Mit csinál az a gyerek? Elzobja. Amúgy az a te most Titanic. Most Titanic. Temúról rendeltük ki. Jaj, robban az.
úgy ég, minden. Hogyan Mint kell az menni ezzel atombomba a úgy fussal? robban, minden. De menj már Oké, innen! csak Nem jó, megyünk. én respawnolok, mert itt nem akar elsüllyedni a hajó. Én is respawnolok. A gyerek bement a hajómba, ilyen lájszta. És szétrobbantotta. Aha. Jó, látlak. Gyere ide, gyere ide, gyere! Úgy. Amúgy, hogyha meg lesz az 50k, vagy milyen 50k, 50 sub, akkor több live is Most lesz. én vezetek, mert én tudok Akkor benne lesz a nyugodtan Botti, vezetni. meg a Miki, Én meg ilyenek. vezetek, mert én tudok nyugisan vezetni. Te pedig csak maradjál nyugtan. Én csak Temúról rendeltem a jogosítványomat. Én pedig tudod, hogy honnan? Innen. Bejött egy ilyen gyerek a hajónkra. Felgyújtja a hajónkat! Nem, az én voltam, hogy füstöljön a hajó. Ja, jó. A Vagy hajó menő megy. textúrát. Még hogy legyen A villany. csicska leült mellém. Mellém viszi, hogy nem Jaj, fog ülni. jaj, driftelünk, De ne ülj le neki fogok mellém! menni. Neki fogok menni a kartonásznak. Nem tudok már elkanyarodni. Miért akar mellém ülni? Itt van a hajónkon egy ilyen random gyerek, és mellém akar ülni. De ne ülj már mellém! Ja! Azt szerintem, mert nézte, szerintem. Meghaltam! Leestem a Neki vízbe! ment. Leestem Hallod, a neki vízbe! ment. Neki mentünk egy helynek, és akkor ott elkezdett felrúg. Szétszakadt. Segíts! Leestem a vízbe! Állj meg, állj meg, állj meg! Abban biztos vagy benne, hogy menjünk el. Mert neki mentem egy helynek, és akkor ők szét lettem szakadva. Mit csinálsz? Csak itt meg akar inni a víz darabokra. Mert szerintem szomjas. De akkor miért nem iszi meg saját magát? A víz. Igen. De mit csináltál a hajóval? Nem csináltam semmit, csak neki mentem egy helynek, és szétkarcoltam. Szét lett karcolva. Ja, itt van a Temus Miki Egér plusz Titanic Temusról rendelős jogosítvány, plusz még vehettek többet is belőlük. De Ezért lehet robbangatni. guruljanak, jó, azt. Az Mi az? Kirepültem a világból. Nem, csak nagyon messzire elrepültem. De ez már tényleg Titanic. Szerintem lépjünk ki, és akkor menjünk egy másik játékba, mert kicsit elsüllyedte a hajó. Amúgy már 13 perce megy a videó, szerintem leállítom. Na, köszönjünk el. Sziasztok! Ciao. Jó. Pontosan 14 percet tartott a videó.